Elvtársak, kevésbé elvtársak, sőt, fideszesek. Meg kell, hogy mondjam, hogy a magyar történelem dúskál kiemelkedő eseményekben 896-ban például elfogadtuk a Kárpát-medencét. Álmos előtt Tashuba és Morgó közelítődésével. Aztán jöttek a tatárok, aztán jöttek a törökök, aztán volt Rákóczi szabadságharcó, egyéb szabadságharcó. Mindegyiket elvesztettük. Ugye természetesen. Legutóbbit azt most kezdtük, azt most fogjuk elveszteni. Elvtársuk, úgyhogy minden a hagyományoknak megfelelően megy. A magyar történelmek kimagasló, dicsőséges eseményei közül keveset tudunk felmutatni. Többek között ugye Mátyás királyt mondhatjuk, de hát az már 500 éve volt. És hát ami a legutóbbi, ugye a nagy magyar szürkeforradalom, amelyiknek a következményeit most élvezhetjük, amikor ugye az ilyen kis termetű emberek, mint a béka, kormánypálcához jutottak és nem érték föl. De hát külön meg kell emlékezni arról, elvtársak, hogyha valami jelentős dolog történt. Most pedig a magyar történelemben nagyon nagy jelentőségi dolog történt. Mert a lóriékból kitört a humorérzék és a munkavágy. A humorérzék az egy kisebb dolog, mert azt a szesz is előhozza, de a munkavágy. A munkavágy, kérem szépen, azért az már majdnem vírus. Mert itt a ragadás. De mit is mondhatnék ebben az ünnepi pillanatban, mint hogy el vagyunk ragadtatva elvtársak, de hát olyan nagyszerűek vagyunk, hogy lassan kezdjük megszokni. Béla ne érzik, mert Fogják valamit hozzá, én is? Az majd a következő lesz. majd mindjárt csak kijövünk a forokat. Egyébként nem ütást. Tehát a következő a helyzet, az esemény jelentőségét nem tudom mással emelni. Hogy a kenyér. Mint csak a Zsuzsi seggéhez tudom érni színvonalban, ami azért nem egy semmi dolog, mert őzsét arra. Ezennel akkor át kell adnom valamit. Én még szeretnék egy javaslattal átadom. Egy javaslattal szeretnék kérni ezen ünnepélyes alkalom kapcsán. Szeretnénk felkérni Béla testvérét, hogy fesse meg nekünk ide ezt az eseményt, úgy, mint nagy darabban 150 év távlatát, úgyhogy 300 évét, úgyhogy felkérjük majd a kedves nővéredet, hogy fesse meg ezt a gyönyörű alkalmat, és kirakjuk a tudatát. Az biztos. De lehet hozzá csoportképet. Műsorunk következő részéhez értünk. Köszönjük szépen igazgató úr a mennybe menő szavakat. Ott talán földet is értek. Szeretném felkérni kedves kolléganőt, segítsen a kitüntetések átadásában.